A második rész folytatás tulajdonképpen. Levettük a szelep helyet, fel van itt a karton, és csillagcseppei ez az. Amit csináltam, amíg nem filmeztem, mert nem tudtam filmezni is, meg egy dolgozni is. Amit mondtam, hogy azért kell a hátsó kerék a levegőbe legyen, hogy tud forgatni, a sebváltó a legmagasabb sebességi fokozatba. Itt bent én most nézek egy látszik a lánc, meg egy fogaskerék. Amit keresünk, az a lánc alatt, az a láncon belül a fogaskeréken egy nyilacska, ami felém kifele mutat. Ott halványan látszik egy vonalacska valami, na az a nyilacska az, amit keresünk. Ezen a fogaskeréken 2 van. Az egyik hengernek mutassa a felső holdpontját, a másik nyilacska pedig a túlsó hengernek, dugattyúnak, bocsánat. És azt csináltam, hogy levettem a szelepfejet, megnéztem, hogy a szelepek zárva vannak-e, persze, hogy nem voltak, akkor forgattam a kereket lassacskán, közben néztem ezt a nyilat, hogy mikor közeledik ide, hogy nézzen kifele, és most úgy látom, hogy teljesen velem szemben van, ami azt jelenti, hogy valamelyik dugattyú a holdponton van, és mind a 4 szelep zárva van munkára vagy mérésre készen. Ezt meg tudjuk nézni kézzel is most, hogy még sor, hogy a szelepek zárva vannak-e vagy sem. Most pedig úgy történik elégető, megfogod a szelep. A szelep az ezen a rugón, ez a rugó közepén be van beszerelve, a feje pedig itten véget, a szára itten véget ér, a feje pedig benn van a robbanó térbe. Ez a 2 a kipufogó szelepek, ugye a kipufogócső a legjobb jelöl, hogy az a kipufogó szelep, meg kell dolgozol, hátul pedig a behacskendező szelepek. Nagyon lazán tudom ezt most húzni, mozgatni kifele, az azt jelenti, hogy nincs bezárva, nincs nyitva a szelep, tehát be van zárva és nincs a semmi nyomás, meg lehet mérni a nyílást, és a következő, most jön az okosság, amit mondtam, az a léra, ami több méretű ilyen vékony lappankákból áll, nekünk kell 0,15, tehát pont 15 mm-es vastagságú kell a behacskendező szelepeknek, és pont 30-as a kipufogónak. Itt van a 0,15-ös. És amit mérünk, ez a valve clearance, ez tulajdonképpen ez a kicsi forgó fémakármi, ezt úgy nevezik itt, hogy bucket, vedér. Nem tudom, Székelyföldön ennek hogy mondanátok, de mivel én itt élek, így azt mondom neki, hogy bucket, aztán amikor hozzákötjük, akkor majd valószínűleg vedér lesz belőle. De ez a bucket meg a szelep szár között mérjük, mint tulajdonképpen a nyílást. És amint mondtam, 0,15 be kell férjen. Nem úgy beférjen, hogy kotyogjon benne, de azért elég szorosan be kell oda férjen a bucket meg a szelep szár közé. És ez pontosan befér, azt jelenti, hogy nincsen ez a szelep megszorulva. Következő behacskendező szelep. Tökéletes. Nincs benne oldalmozgás. Ez jó, ezen nincs amit állítani. Letörjük a 0,15-öst. Megkeressük a 0,30-ast. 20, 28, 30, 30, 30-as. És előre lépünk, hogy mérjük meg a kipufogó szelepeket. Amint mondtam, keressük a szelepszárat, meg a vedért. A 0,30 mm-es lappanka tökéletesen befér. Semmi kotty, semmi első osztály. És a következőt
Same shit. Itt alles in Ordnung. Itt nincs mit állítani. Meglepő, hogy 17-18 ezer mérföld után nem fogtak annyira kellene állítani. Na hát már a munka meg van oldva, de hogyha mégis kellett volna állítani, ami ugye a kicsit olyan challenging, nem ördögös különben, akkor azt kellett csinálni majd, hogy ezeken a lépéseken végigmész, amíg megvan a tablet center, minden észlelep zárva, ezek a lábocskák szabadon mozognak, egy picit úgy kibe, és ezt ez egy 10 mm-es anyacsavar itten, amire most rátettem a Torx csavarhúzómat. Arra kell egy 10 mm-es villáskulcs, és itt van ez a pici hexagon, az nem tudom pontosan mire kell, de nem tudom pontosan, hogy mekkora kell, akarom mondani, és arra kell egy 3-as, 4-es, mindjárt megnézem, hogy mekkora kell, és akkor megmondom pontosan.